Na férfi az a lényeg. Nem izéltem most, TF-tíztem. De tudod. De... De nem inke. Meg a zsivány, bazd meg. Egy éppen. Attól. Hát én tudom. Azt tudom, mik vannak most. Nikó. Nincs. Ma magyarul van ez a geci? Nem Nikó. Magyarul van és azért nem adja ki. Szerintem. Ha még egyáltalán van Nikó. A Nikónak kéne lenni, az azt mondja, az felrepül, ha tölti magát, meg lemegy, azt lebasz mindent. A mérkőzés és a németek amióta itt vannak, gyakorlatilag Akkor nem tudok ki lehet azt a sorú. Osztálynyom, nézd osztálynyom! Nézd meg az osztálynyomat, kattints már rá, van osztálynyom, Márkó! Vagy keverő. Az álmöcsém keverőpult. Ez ennyi. Valaki felhívtam arcát? Nem. Azt mondta, te hívod fel. Nem. Én nem mondtam ilyet. Na, beszéltünk benne?